Ebben a videóban az 1-es, 2-es, 4-es és 5-ös poligéleket szeretném nektek bemutatni a Diamond Nails-től. Először letisztítjuk a régi anyagot a körmökről, anélkül, hogy levennénk ezeknek a hosszát. Az új begynél hosszabb köröm segíteni fog nekünk az építésben a tippekkel. Majd tovább tisztítjuk a felületet egy 80x80-as reszelővel. A kutikulát a Diamond Nails kerámia fejeivel tisztítjuk le. Először a kék kerámia fejjel fölválasszuk a letapadt bőrt. Majd egy bőrvágó olló segítségével, ha lehet egy darabban óvatosan eltávolítjuk a bőrt, anélkül, hogy a vendég sérüljön. Ezután a sárga kerámia fejjel átfinomítjuk a vágás helyét, mintha egy buffert használnánk, a száraz letapadt bőröcskéket a körömről is szépen eltisztítja, olyan helyekre fér be csiszolni, ahova mi már a reszelővel nem férünk be. Majd pedig jöhetnek az előkészítő folyadékok. Először a nail prep, ezután a primer, és végül pedig az Ultra Bond. Alapnak a Sweet Pinket fogom használni a tökéletes tapadásáért. Egy vékony rétegben visszük fel a körömre. Ugyanígy használhatnánk a Honey Peach-et és a Dusty Pinket is. Ezt a kocka reverse tippet fogjuk használni, ezzel a formával készítjük a slim körmöket is. Itt a szép előkészített körömre először rápróbáljuk a megfelelő méretű tippet. A 2-es poligéllel fogjuk elkészíteni az első körmöt. A megfelelő mennyiséget belenyomjuk egy reverse tipbe, majd a direkt erre a célra kifejlesztett poligél ecsettel és cleanser segítségével szépen ellapogatjuk az anyagot a megfelelő vastagságra. Egy fentről lefelé nyomó mozdulattal helyezzük fel a tippet, úgy, hogy a fölösleges anyagot lefelé nyomjuk ki, ne föl a körömágyhoz. Majd így tartva 15 másodpercet lámpázzuk zseblámpánál, és még egy percet nagy LED lámpában. Most ugyanezt a folyamatot elvégezzük az 5-ös poligéllel is. Láthatjátok, milyen szép halvány rózsaszín árnyalata van. Ezt is ugyanígy fentről lefelé nyomva fölhelyezzük a körömre. Most pedig jöhet a 4-es poligél, ez egy nagyon szép halvány lila árnyalat. Ezt is szétnyomkodjuk a cleanseres poligéles ecsetünkkel a tippben, majd szépen ugyanígy fölhelyezzük a körmökre. Végül az 1-es poligélt mutatom be nektek, ami szintén egy nagyon szép halvány nude árnyalat, egy nagyon-nagyon világos. Ezt a hüvelykújra fogom föltenni, ezért nagyobb gombócra volt szükségem. Ha nem dolgoztatok még poligéllel, akkor rájöztök majd, hogy tapasztalatból tanuljátok meg, mikor mekkora gombócra van szükségetek. Inkább több anyagot nyomjunk föl, legyen miből kireszeljük a formát, mint hogy hiány legyen. És az FM3-as új fényzselinket használom fedőlapnak. Ez egy gyönyörű szép krómpelyhes, csillámos FM fixálásmentes fedőlap. És itt a végeredmény. Mindamellett, hogy több színt kombináltam össze, hogy meg tudjak nektek mutatni minél többet a poligéljeink közül, nagyon szépen összeillenek, összepászolnak ezek a színek. Próbáljátok ki ti is a Diamond Nails poligéljeit, és ha tetszett a videóm, lájkoljatok és kövessetek be minket. Sziasztok!